Ferenc pápa a jezsuitákhoz, hogyan hirdessük az evangéliumot. Egy közülünk, újabb lépés az élet védelmére. És barangolás a Biblia világában, egy új alkalmazás, amely Jézus korába vezet, itt a római riportokban. Az evangéliumot alázatosan, Isten szeretetével kell hirdetnünk, mondta Ferenc pápa a római Il Gesù-ban, ahol jezsuita rendtársaival együtt mutatott be szent misét. Me viene pensare nella tentazione che forse possiamo avere noi, no, ma che tanti hanno di collegare l'annuncio del Vangelo con bastonate, inquisitorie, condenatorie. No, il Vangelo si annuncia con dolcezza, con fraternità, con amore. Hálaadó mise volt Fáber Péter december 17-én történt kanonizációjáért, aki a Jézus Társasága társalapítója és első papja volt. Természetesen a szenti avatást örömmel fogadta az egész jezsuita közösség. Voglio ringraziare particolarmente la gioia con la quale questa canonizzazione ha avuto luogo. Quando il Santo Padre ha segnato il decreto, mi ha chiamato per telefono subito per dire ho segnato adesso il decreto. Allora. Most másodszor fordult elő, hogy Ferenc pápa ebben a templomban mutatott be szent misét. Az első alkalom július 31-én volt, Loyolai Szent Ignác ünnepén. Fáber Péter az első jezsuita pap, ama történelmi személyek egyike, akikre Ferenc pápa különös csodálattal tekint. A Civita Cattolicának adott interjújában a pápa kifejtette, hogy miért értékeli nagyra Fáber Péter példáját. Jó ítélő képességű ember volt, olyan, aki egyszerre képes nagy és jelentős döntéseket hozni, miközben gyengéd és kedves marad. A jezsuita rend boldogjainak kanonizációjáért Mark Lindeyer jezsuita atya felel. Szerinte a pápa nagy hangsúlyt fektet a szent erényeire. Úgy gondolom, hogy amikor a szent atya Fáber Pétert említi, tetten érhetjük az értékrendjét. Ami az embereket mindig megérinti, az Ferenc pápa kedvessége, gyengétsége, az elesettek gyámolítása, az, ahogy megcsókolja a beteget, az, ahogy a gyermekekkel bánik. Fáber Péter a franciaországi Villarében született 1506-ban. Párizsi tanulmányai alatt egy szobában lakott Loyolai Szent Ignáccal és Xaveri Szent Ferenccel, akikkel együttműködött a jezsuita rend megalapításában. A képeken általában angyalok társaságában ábrázolják. Fáber Péter rövid élete alatt, hiszen csak 40 évet élt, igen sok helyen megfordult és mindenhová gyalog ment. Útközben szentekkel és angyalokkal társalgott, és amikor egy városhoz ért, imádkozott érte, kérve a város védőszentjének közbenjárását. Földi nyughelyét senki sem ismeri. Rómában, az Il Gesù-ban temették el, de amikor az új templom megépült, maradványainak nyoma veszett. 1773-ban, amikor a Jézus Társaságát feloszlatták, kanonizációjának dokumentumai is eltűntek. Csak 50 évvel később a rend újjászervezésekor találták meg őket.
Fáber Péter az úgynevezett kanonizáció equipollens által vált szentté. Ezt azok a boldogok nyerhetik el, akik a hívek körében évszázadok óta tiszteletnek örvendenek. A különbség a rendes és az equipollens kanonizáció között az, hogy ez utóbbi ceremónia nélkül zajlik, és nincs szükség két csoda bizonyítására. Kevesebb mint egy év alatt a pápa szavai milliókat ihlettek meg. Az első mondata hatására a zsúfolt Szentpéter téren síri csend lett, amikor imára szólította az egybegyűlteket. Ez a következő, mindenki számára ismerős mondat hangzott el a pápa kinevezésekor is, amely fémjelzi az új pápa által indított korszakot. Vi chiedo un favore. Prima che il vescovo benedica il popolo, vi chiedo che voi pregate al Signore perché mi benedica. A vasárnapok hangulata megváltozott. A pápa az úrangyala elimádkozása után mindig hozzáteszi a következő, rá jellemző megjegyzést. Buona domenica e buon pranzo. Már a kezdetektől bizonyos, a pápa nem különösebben kedveli az előre megírt beszédeket. Az újságíróknak például egy különleges kérést fogalmazott meg a konklávé alatt. Ah, come vorrei una chiesa povera. E per i poveri. Az egyház pásztorai közel a juhaikhoz, ez a pápa kitűzött célja. A következő kijelentést a nagy héten tette a karizmák ünnepének szent miséjén. E questo io vi chiedo. Siete pastori con l'odore delle pecore. Hála beszédeinek és homiliáinak a keresztények érzik, hogy a külváros nincs is olyan messze, és kezdik megismerni a peremvidékeket. Vivere la Semana Santa seguendo Gesù vuol dire imparare ad uscire de noi stessi, per andare incontro agli altri, per andare verso le periferie dell'esistenza. Rióban felszólította a fiatalokat, nem elég beszélni a dolgokról, hanem el kell indulni és cselekedni. Pero quiero lío en las diócesis. Quiero que se salga fuera. Quiero que la iglesia salga a la calle. Ferenc pápa kezdettől fogva a gyöngétséget és az irgalmat hangsúlyozza. Ci comprende, ci attende, non si stanca di perdonarci se sappiamo tornare a lui con il cuore contrito. Non abbiate paura. Non abbiate paura, il Signore della consolazione, il Signore della tenerezza. Isten soha nem fárad bele a megbocsátásba. Ugyanakkor a pápa hozzátette, a keresztények nem élhetnek kettős életet. E noi dobbiamo dirci. Peccatori sì. Tutti qui, eh? Tutti siamo. Corrotti no. A pápa arra kérte a családokat, hogy a viták és nehézségek ellenére mindig bocsássanak meg egymásnak, még akkor is, amikor a dolgok kezdenek kicsúszni a kezükből. E sempre io ai novelli sposi do questo consiglio. Litigate quanto volete. Se volano i piatti, lascia. Ma mai finire la giornata senza fare la pace. Mai. Nem említettük most Ferenc pápa összes forradalmi kijelentését, amelyek mély nyomot hagynak az emberekben. Sok mondatára a hatása miatt fogunk emlékezni, másokra pedig az újdonságuk miatt. De egy dolog biztos, egyik sem marad észrevétlen. Alejandro Morál tavaly szeptember óta szolgál, mint az Ágostor rendiek új elöljárója. Kisgyermekkora óta ismerte a rendet, és 17 évesen döntötte el, hogy belép. És bár azóta már 41 év telt el, még mindig szeretettel gondol vissza azokra a napokra. Azért léptem be a rendbe, mert tudtam, hogy a vallásos ember mindig mások szolgálatának szenteli magát. Az odaadásnak ez a vágya nagyon fontos szerepet játszott hivatásomban. Köszönöm.
Az Augustinus rend a ferences és a domonkos mellett egyike a világ legnagyobb kolduló rendjeinek. 1243-ban alapított a negyedik incepápa, amikor is toszkánai remeték azzal a kéréssel fordultak hozzá, hogy Szent Ágoston példáját követve szeretnének élni. Jelmondatunk, imádkozzál és tanulj. Ezzel együtt apostoli életet is élünk, plébániákon és missziókban tevékenykedünk, és megpróbáljuk az evangélium örömhírét minél szélesebb körrel megismertetni. Napjainkban körülbelül 3000 ágostorrendi szerzetes tevékenykedik, mintegy 40 országban. Úgy is emlékeznek Szent Ágostorra, mint egy harcosra, aki mindig kiállt a békért és a szegényekért. Még az is előfordult, hogy eladta temploma kegytárgyait, hogy a befolyó összegből segíthesse a szükséget szenvedőket. Nagyon érzékenyeknek kell lennünk, hiszen olyan világban élünk, amely tele van igazságtalanságokkal, válsághelyzetekkel, és mindezek tetejébe nagy tömegű, szükséget szenvedő emberrel. A Szent Atya egyfolytában arra figyelmeztet bennünket, el kell fogadnunk, hogy mindannyian emberek vagyunk. Éppen ezért segítenünk kell egymást, és össze kell tartanunk. Az ágostorrendi igehirdetés középpontjában a példamutatás áll. Az esztendők során igen sok kezdeményezésük volt. Feléptek az emberkereskedelem ellen, kórházakat építettek, segítettek a HIV-fertőzötteknek, vagy éppen elősegítették a párbeszéd megkezdését konfliktus helyzetekben. Nagyon kevesen tudnak róla, hogy még az Egyesült Nemzetek szervezetében is működik egy irodájuk, amely nemzetközi ügyekkel foglalkozik, olyan elfelejtett emberi szempontokra emlékeztetve, mint a lelkiség. Az új generális szerint se új szerep, se küldetés nem teljesíthető, ha figyelmen kívül hagyják az életük középpontját jelentő imádságot, a közösségi és a lelki életet, vagy ahogyan ezt jelmondatuk összefoglalja, imádkozzál és tanuljál. Mint a kaliforniai Orange egyházmegye bejelentette, az új évben a közösség reménye szerint újabb mérföldkőhöz érkezik. Az év végére fő megmozdulásuknak, a hatalmas Krisztus katedrális felújításának kétharmadához érkeznek. A renoválási munkálatok már régóta folynak. Az egyházmegye új, állandó otthonának építi a templomot. Még ha nincs is teljesen felújítva, már most az egység forrásává vált. A katedrális olyan hely, amely összegyűjti mindazokat, akik azért jönnek, hogy megtalálják Istent, a szegényeket, hogy segítségre lejjenek. Tavaly a növekvő egyházmegye új, terjedelmes kampuszra költözött. Lenyűgöző üvegépülete mellett ez a hely egy nagy előadótermet, rengeteg irodát és közösségi teret, valamint egy arborétumot is magában foglal. Az egyházmegye akadémiája, az irodák és a közeli plébániák már átköltöztek. A legnagyobb feladat átalakítani a katedrálist, hogy megfelelő hely legyen a katolikus misék számára. Tiszteljük külső megjelenését és a történetét. Most éppen a tanulmányozás és a tanácskozás szakaszában vagyunk. A püspök reméli, hogy az összes munkát befejezik 2016-ra, mert így a felszentelés egybeesne az egyházmegye fennállásának 40. évfordulójával. Az elmúlt 4 évtizedben az egyházmegyéhez tartozók száma közel 1,4 millió emberre emelkedett. Mivel az egyházmegye az új evangelizációra helyez nagy hangsúlyt, ez a szám valószínűleg növekedni fog. Szerintem fontos, hogy itt, a Szent Péter téren lássuk az évszázadok munkájának eredményét, hogy megdicsőítsük Istent Péter apostollal, Krisztus földi helytartójával együtt. Egy olyan nagy munkát kezdünk el itt, amely még sokáig Isten dicsőségét fogja szolgálni, ahogyan Garden Grove-ét is. Most, hogy van hely növekedni, a figyelem a fő feladatra összpontosul. Eseménydús évvel maguk mögött az új esztendő bizonyára még több izgalmat hoz majd az egyházmegyének és tagjainak. Az Egy közülünk polgári kezdeményezés folytatja az élethez való jogvédelmét. Az emberi embriók védelmére létrejött népszerű szervezet, amelyet több mint 2 millióan támogatnak, hálózattá válik. A szervezők egyesítenek minden olyan európai csoportot, amelyek az életvédelmében munkálkodnak. Ez a kezdeményezés annak a példája, hogy olyan sok keresztény, de muszlimok és olyan emberek is, akik nem hisznek egy felettük álló hatalom létezésében, a tudományban azonban igen, mind egyetértenek abban,
hogy az élet a fogantatással kezdődik. Ezt óriási sikerként könyvelhetjük el. 2011-ben az Emberi Jogok Európai Bíróságának egyik döntése lehetővé tette, hogy mindezt törvénybe iktassák. A döntés értelmében törvényileg nem szabadalmaztathatók az olyan találmányok, amelyekben a kísérletezés során emberi embriót pusztítottak el. Ez a bírósági határozat keltette életre az Egy közülünk mozgalmat, amelynek az a célja, hogy megszüntesse az emberi embriókkal történő kísérleteket. Reméljük, hogy cselekednek, mivel eredményesek voltunk, és a közakarat is mellettünk áll. Ez világos jelzés egyrészt Európa polgáraitól, másrészt a luxemburgi bíróságtól a Brüsszeli ügy kapcsán. Napjainkban a hivatalos jogi állásfoglalás és az emberek véleménye egy dologban megegyezik, az élet a fogantatással kezdődik. Éppen ezért az Európai Bizottság nem használhatja a pénzünket olyan kísérletek finanszírozására, amelyek során emberi embriókat pusztítanak el. Az aláírásokat 28 országban gyűjtötték az elmúlt évben. A szervezők szerint ez az elsöprő eredmény azt igazolja, hogy folytatniuk kell a munkát, harcolva az életvédelméért annak minden szakaszában. Gutenbergnek hála, a nyomtatás feltalálásával a Biblia a világ összes könyvtárában elérhető. Most ezzel az új alkalmazással a történelem ismétli önmagát, de ezúttal okostelefonok és tabletek által. A Biblia világa alkotói hangsúlyozni szerették volna, hogy a Biblia nem csak könyv, hanem élmény is lehet. Elhatároztuk, hogy létrehozunk egy olyan alkalmazást, amely elvezet bennünket a Biblia világába, de nem csak a biblikus szövegekhez, hanem a korabeli időkbe, a bibliai helyszínekre is. Több mint 20 ember dolgozik ezen a projekten az utóbbi 2 évben, a legújabb technológiát alkalmazva. Ez lehetővé teszi Salamon templomának 3D-s bebarangolását, vagy éppen Mózes útjának nyomon követését a sivatagon át. A Biblia világa az első példája annak, hogy a digitális, háromdimenziós technikát a művelődés céljára alkalmazzuk. Elmondhatjuk, hogy játékszerűre alkottuk meg, amely a kulturális szórakozás olyan formája, amely közel visz bennünket a Bibliához. Az új alkalmazás sokféle módot kínál a Biblia megismerésére. Például a szent iratok részleteit képekkel magyarázza, éppen úgy, ahogy azt a középkorban a katedrálisok ablakai tették. Rendkívül sokféle módon olvashatjuk a Bibliát, együtt a családunkkal, a gyerekekkel is. Képek segítségével lehetőségünk van a Bibliában szörfözni, olyan, mint egy nagy képregény, 600 fejezetet tár elénk. A Biblia világa alkalmazás tiszteletben tartja a szent szövegeket, miközben átfogó képet nyújt történelemről, a művészetről, az archeológiáról, így mondja el újra az emberiség történetét. Rómában sétálva szinte minden sarkon találkozhatunk Szűz Mária védő tekintetével, aki óvja az örök várost. Az ábrázolásokat kis madonnaként ismerik, mindenféle alakban és méretben előfordulnak, és mindegyiknek egyedülálló története van. Nézzük meg például ezt a kis madonnát. A Szent Péter tértől balra található teret óvja, a II. Világháború alatt a légitámadások az egész környéket földig rombolták. Az egyetlen dolog, amit nem romboltak le, teljesen érintetlen maradt, az ez a Madonna volt. Azóta a bombák Madonnájának nevezik. Ez a történet Maria Cristina Martini Római Madonna című könyvének legújabb kiadásában olvasható. Ez a 4. kötete a könyvnek, amely képeket, történeteket és anekdotákat gyűjt össze ezekről a kismesterművekről. Martini évekkel ezelőtt állt elő az ötlettel, és döntötte el, hogy képeket és információkat gyűjt csupán a vallásos művészet iránti szeretetéből. Mindegyik 112 oldalas kötet egy-egy földrajzi területet foglal jegyzékbe és oszt fel kerületekre. Madonnákat 3 kategóriába soroljuk. Szobrok, amelyek az épületek bejáratának közelében találhatók. Szobrok az épületek sarkainál, amelyek kimagasodnak, és utcaiak, melyek általában rendelkeznek tetővel, ami a talajhoz kapcsolja őket.
A legrégebbi műemlékek a 14. században készültek a városközponttal együtt. Sajnos a törődés hiánya miatt az eltelt hosszú idő során sokuk károsodott. Martini ennek ellenére reméli, hogy a könyvei segítenek a madonnák halhatatlanná tételében. A kötet elsősorban a művészetek szerelmeseinek készült, és csak a kiadó honlapján, illetve néhány római könyvesboltban vásárolható meg. A sorozat folytatódik, és a sok eddig feltáratlan kerületet figyelembe véve nem fog egyhamar befejeződni. Ez az együttes az egyik legrégebbi ilyen zenét játszó banda. A sivatag hangja egy papokból és laikusokból álló csoport, Spanyolországból. A rockzenén keresztül beszélnek Istenről. A negyedik albumukat adták ki most. Ez a kaland 10 éve kezdődött azzal, hogy rockzenével nyitottak új utat az evangélium közvetítéséhez. Nem gond az, hogy rock, mert értéket közvetít. Szeretjük ezt művelni mindannyian, ráadásul a zenének ezt a műfaját, és legyen akár pop, akár rock, ezzel eljuttathatjuk a keresztény üzenetet minden fiatalhoz, aki közeledni szeretne Jézus Krisztushoz. Ismét nagyon gondos válogatást hoztak létre. Először szerepel az albumon angol nyelvű szám is. A digitális felületekről már letölthető. De a tagok egy turné ötletét sem vetik el, bár nem hírnépszerzés a céljuk. Nyitottak vagyunk arra, amit az Úr akar tőlünk, mert nem szeretnénk híresek lenni, mi csak az evangéliumot hirdetjük. Ahogy keresztelő Szent János, aki a sivatagban beszélt Istenről, úgy ezek a papok is felhasználják a szöveget és a zenét, hogy ezzel közvetítsék a fiataloknak az örömhírt. Azt a pénzt, ami az albumokból, illetve előadásokból befolyik, befektetjük. Így sok fiatalnak helyet tudunk biztosítani a lelki gyakorlatokon. Ösztöndíjakat osztunk, és egyéb programokon vehetnek részt, ami közelebb viszi őket Istenhez. A rock jó példája annak, hogy hogyan lehet közelebb kerülni Istenhez. Az új albumuk, melynek címe Visszatér hozzám és felemel, olyan album, amely a 21. század zenéjét ötvözi a 2000 éves szöveggel. Következő adásunkban a Sixtus kápolnába hívjuk Önöket, ahol Ferenc pápa újszülötteket keresztel. Itt a római riportokban.